Sziasztok, szeretettel üdvözlök mindenkit, ismét itt a Metof. Ahhoz képest megint sokat vártunk, de nem baj, gyűltek a témák, úgyhogy lesz miről beszélni. A forgatás időpontja, illetve a dátuma az május 15-e, egész pontosan este 7:30 van, de hát ez most részletkérdés, mert attól függ, hogyan nézitek meg, milyen időpontban. Csak közöltem. De jó, igaz? No, amit láttok rajtam, ez még nem az Iharos Metnek a pólója, lehet nem is kérdezte senki. Ez a helyi tűzoltóság és polgárőr egyesületnek a címere. No, nem szponzorálnak, csupán ezt húztam fel, mert mondom, akkor már legyen helyi erő, de hamarosan érkezik a Iharos Metes póló is. Egyelőre csak nekem, aztán majd meglátjuk. Izgalmas témákkal készültem, mert azért elég mozgalmas volt az elmúlt időszak, és attól függetlenül, hogy az első szándék az, hogy ne közvetlenül időjárási témákról beszéljünk, attól függetlenül azok is lesznek most. De mindenek előtt tudjátok, mit szoktam elmondani ilyenkor a szokásos dolgaimat, hogyha tetszik a videó, akkor természetesen lájkoljátok, és hogyha még mélyebben akartok menni a csatorna bugyraiba, akkor iratkozzatok fel. Sőt, ha vagytok olyan elvetemültek, hogy szeretnétek az elsők között értesülni arról, hogy mit is kotyvasztok én nektek videó szempontjából, akkor meg a feliratkozás melletti harang gombot be kell nyomni. Nem tudom, hogy néz ki, valahogy úgy, ahogy a YouTube-on látjátok, úgyhogy a intróról egyelőre ennyit. Milyen témákkal jövünk ma? Mi eszünkbe jut. Most az jutott eszembe, hogy amikor legutóbb volt a Metof, ugye amikor volt a 10-es, akkor már voltak témáim előjegyezve, csak azokat nem kommunikáltam még ki felétek, mert úgy gondoltam, hogy majd először összeállítjuk a műsor szerkezetet, és akkor utána, de aztán az élet szépen felülírta ezt az egészet, mert jöttek itt a történések bőven, és hát azt látom, hogy itt a technikámon nagyon okosan bezártam a böngészőt, de semmi probléma, mert ezt gyorsan megnyitom, és akkor tudok tájékozódni. Amikor az első akarat megvolt a Metof 11-re, akkor azzal szerettem volna kezdeni, hogy Bolhón 2,5-ös erősségű földrengés volt. Na most én erről nézek is valami leírást. Azt mondja, hogy a webhely nem érhető el, csak gondolkozzál nyugodtan, barátom, mert ez elérhető lesz. Nem akarja behozni. Mindegy, nem szórakozunk ám mi ezzel. Tehát az a lényeg, hogy volt Bolhón földrengés, ha jól emlékszem, április 20-án, de mindjárt behozzuk, mert hogyha nem így találjuk meg, akkor a obszervatórium nevét írjuk be, ez pedig a Kövesligeti Radó Szeizmológiai Obszervatórium. Milyen érdekes, így meg behozza. Na, akkor mélyedjünk is el a dolgokban. 2026, bocsánat, 4. hó 16, tehát 17-én publikáltam a Metofot, szerintem nem akkor készítettem, hanem pár nappal előtte, és 16-án, tehát április 16-án 1 óra 30 perckor éjszaka Bolhón volt egy 2,5-ös magnitudójú földrengés. A lakosság érezte, úgyhogy ez is egy ilyen kisebb fajta rengés volt. Nyilván mivel ilyen pici volt, ezért károkról nem érkezett jelentés. Hát ugye én ezt akartam elmondani. No de, az élet egy nagy forgatókönyvíró, mert pár nappal ezelőtt, amikor is az esti órákban voltunk, egész pontosan 19 óra 16 perckor, hát bizony Nagykanizsán is megmozdult a föld. Földrengés volt, 2,4-es magnitúdújú volt ez a földrengés, viszont, hogyha most megpróbálom rákeresni a dolgokat, a bolhóit annyian nem jelezték vissza, lehet azért, mert az éjszakai órákban volt, mint a kanizsait. A kanizsai földrengést azt főként Palimból, Újudvarról, Magyar Szent Miklósról, és ha jól emlékszem, még Sormásról is
írtak. Volt, aki írta, hogy ő nem érezte sormáson, volt, aki írta, hogy érezte sormáson, de főleg Nagykanizsa északi városrészében, ugye Palinban, és ahhoz közeli településeken lehetett érezni. Ja igen, eszembe jutott, Kámáncs pusztán is, tehát ez Újudvar előtt van, ez a település, ott is érezték a földmozgást, úgyhogy sokan egy ilyen robajszerű zajról meséltek, illetve ugye nyilván ilyen, hogy összerezzentek a poharak, kicsit megmozdult a csillár, meg hasonlók. De nagyon nagy volt egyébként az ijegység, tehát azért nagyobb volt a füstje, mint a lángja, az tény, de hát azért a mai világban, amikor már tényleg hiperérzékenyek vagyunk, akkor egy földrengés, hát azért tényleg meg tudja ijeszteni az embert. Hát azért csak gondoljunk vissza arra a 2020-as földrengésre, ami, hát tulajdonképpen ami az Iharosmetnek az áttörést hozta, mert akkor jött egyszerre 3000 ember, de azért kösz. Azt a 6,7-est, ha jól emlékszem, lehet, hogy ma beszéltem róla Metovban, nem tudom, de azt azért elég, hogy mondjam, elég izgalmas volt azt átélni. Na, itt is vagyok közben. Azt mondja, hogy április 15 és 17 között beszűrjük. Gyenge földrengés, Bólhón, igen, itt van. Hát igen, ahhoz képest mennyi 315 like volt rajta. Olyan sok megosztás nem volt, meg a hozzászólások se nagyon. Akkor valaki azt írta, hogy Balatonszentgyörgyön érezni lehetett, hát én ezt kétlem. De a mostani, a kanizsai azért az több embert vonzott. És innen köszönöm tényleg mindenkinek, aki vette a fáradtságot és megosztotta, és hozzászólt, és elmondta az élményeit, mert ezzel nem csak az én munkámat segítette, hanem például segítette az obszervatórium munkáját is, bár annak a munkáját inkább csak a kérdőívek kitöltésével lehet segíteni, meg hát a média munkáját is segítette, mert így akkor egy átfogóbb cikket tudtak írni, nem csak annyit, hogy tudomásunk szerint egy földrengés volt, hanem akkor így már az emberi tapasztalatokat is bele lehetett írni. Volt némely médium irányába egy kis rosszallásom, hogy így mondjam, mert éppen elfelejtettek hivatkozni arra, hogy nálam olvasták, és nagyon sok helyütt tőlem lopták le az információt. Hát lopjátok le, nekem mindegy, de azért más tollával, ha lehet, ne ékeskedjetek. Ezt főleg egy olyan oldalnak is üzenhetem, aki annak idején megtagadta az együttműködést az Iharosmettel, ráadásul olyan bohóc módon intézte ezt az egészet, hogy én úgy gondolom, hogy egy valamire való médium az nem így intézi. Erre is csak azt tudom mondani, hogy lelke rajta, nem érdekel. Hál' Isten kinőttem az ő árnyékából, és most már a saját hallgatóságomra, illetve az olvasókra koncentrálok, a zárójel bezár. Úgyhogy a földrengésről ennyit. Azóta, mióta volt ez a Metov, azóta volt sok minden. Jöttek, mentek a ciklonok, volt azért melegebb időszak is, és hát most, amikor ez a Metov forog, akkor is éppen készülünk egy mediterrán ciklonnak az érkezésére, ami valamikor a most esti időszakban kezdi meg majd működését, érkezik a kiterjedt csapadékmező, és ez a vasárnap délutáni időszakig velünk lesz. És ha már itt van a laptop, akkor gyorsan rá is nézek a radarra, hogy itt van már, igen, már a határon van. Egyelőre nem nagy intenzitású csapadék, de van. Amit viszont látok, hogy a keleti ország rész is azért öntözés alatt áll. Úgyhogy azok a Kelet-Magyarországon élők, akik esetleg követik ezt az adást, vagy netán nem követik, hanem az oldalt olvassák, majd ők is kapnak róla egy kis zárójeles, hogy úgy mondjam, zárójeles információt, hogy meg lehet nyugodni, itt is esik. Mert ugye nem igazán nyugodnak meg az emberek, és ezt nagyon nehéz kezelni, de ezt szerintem észre is vettétek.
Már nagyon sokszor beszéltem én erről, hogy egyes ember típusokra nehezen, vagy pedig sehogy sem tudok nyugodt módon reagálni, tehát nehezen nyugszom le, vagy egyáltalán nem nyugszom le, mert azért engem azért idegesít az emberi butaság. És tudom, sokszor írtátok, hogy hagyjam, nem érdekes, de én csak a lelkületet nem értem, hogy van egy ökör, így kell, hogy hívjam, bocsánat az ökröktől, van egy ökör, ír valami hülye blőd véleményt. Ja igen, tehát, mert úgy emlékszem azért a konkrét cselekményre, ugye azt írta a kedves, hogy na mi van, ma megint másfele mennek a felhők. És írta ezt egy nappal a ciklon és a csapadék mezőérkezés előtt. És akkor néztem, hogy hát testvér, te most miről beszélsz, mert igazából az még itt sincs. Visszaflegmázott valamit, én meg fogtam, jó, le vagy tiltva, kész. Tehát nem idegeskedek ezzel, zárójelbe teszem, sőt, inkább nem is azt mondom, hogy zárójelbe teszem, hanem inkább azt mondom, hogy kihúzom a listáról, kész. Tehát ilyenekre nincs szükségem. 26 000 normális ember van. Ráadásul egyébként ezeknek a többsége két jellemzővel rendelkezik. Az egyik az, hogy se nem követi, se nem lájkolja az oldalt. A másik pedig, hogy ilyen 50-100, esetleg 200 közötti ismerős számmal rendelkezik, tehát gyaníthatóan kamu. És úgy képzeljétek el, hogy a délutáni órákban visszajött. Ja, ő volt Zoli. Tehát ő volt Zolika. Gondolom így már szerintem mindenkinek megvan a sztori. Ő volt Zolika visszajött, Viharvadász néven, és azt hitte, hogy most akkor ír egy okosságot, akkor én most a kardomba dőlök, vagy nem tudom. Nem tudom egyébként azon kívül, hogy ők most trollkodnak, hogy ő nekik mi a céljuk ezzel. Egyszerűen nem látok bele lelkükbe. Tehát én is voltam fiatal, én is voltam bolondos, de azért szerintem mindennek megvan a határa. Ezt szerintem nem is a kor, meg nem is ezek a dolgok hozzák magukkal, hanem a jelenlegi közhangulat. Tehát, és ezt szerintem ti is tapasztaltátok most, el lehet kerülni a politikát, meg beledughatjuk a fejünket a homokba, de ki kell mondani, hogy az elmúlt hetek, hónapoknak a történései, maga a kampányidőszak, és maguk azok az üzenetek, amelyeket ezek hordoztak, teljesen lelkisérülté tették a lakosság egy részét, és ugye ezt, ha jól emlékszem, Medgyessy Péter egykori miniszterelnök is mondta, és ezáltal az emberek úgy nem tudom, hogy mi a jó szóra, hogy megkorcsosultak, vagy mondhatnám azt is egyszerűen, hogy megbolondultak, de ez nem éppen az a jó szó. És nem értettem. És én pontosan ezt nem értem, hogy például egy időjárási oldalon is, jó, nyilvánvalóan ezek a szokásos hőbörgők, hogy semmi nem jön be nektek, stb. Ők mindig is voltak, mindig is lesznek, de most már egy teljesen másfajta ilyen, nem indulatkezelés, mert nem kezeli az indulatát, mert őnek indulata van. Indulat kiadás, inkább így mondom, az, ami most felelhető. Tehát most már tényleg kezd már az is megszokottá válni, ha valakit elküldenek az anyjába, vagy szimplán lehülyézzék, lemarházzák, trágáról beszélnek. Hát azért ez szerintem nem odavaló. És próbálom csitítani, de nehéz. Szóval Zolika már nincs, bár ez az oldala még ott van, de majd eltüntetem azt is. Aztán tegnap volt, vagy tegnap előtt, lehet, hogy tegnap volt Sanyika, tehát ő is egy új. Sanyika próbált okos lenni, nem jött neki össze, erre mit csinált? Meghamisította az egyik képet, amit kiraktam, és rám akarta fogni, hogy azt én csináltam. Na, mondom, jó van, belőled is elég volt.
megszüntettem a munkaviszonyát a komment szekcióval, úgyhogy nélküle bár kicsit szegényebbek leszünk, de szerintem meg fogunk maradni nélküle. A harmadik, mert az meg tegnap este volt, ugye megcsináltam a mostani Mediciklonhoz kapcsolódó összegzést, amit tényleg egy kicsi humort, egy kicsi jókedvet próbáltam belevinni, ahogy szoktam, hiszen tudjátok. És ugye odaírtam, hogy hiszem, ha látom kommentek tulajdonosainak bankkapitány fogja elhúzni a nótáját, tehát hogy magyarul azt jelenti, hogy ki lesznek tiltva. És akkor, jaj, már vélemény meg szólásszabadság. Ó, igen, az van. A vélemény és a szólásszabadságot semmi nem tiltja, a hülyeséget viszont hadd engedjem meg magamnak, hogy én megválogassam, hogy kitől mit tűrök el, mert szerintem mindennek van egy határa. És biztos, hogy szoktátok látni, nagyon sokan jönnek, és ott hülyéskedünk. Van olyan néző, olvasó, követő, mindegy, hogy hívjam, aki nem csak a kommentekben, hanem chat felületén is. Tényleg elszórakozunk, elrötyögünk, de ennyi. Tehát a kölcsönös tisztelet ugyanúgy megvan, nagyjából ismerjük egymást, és szerintem ez így jó. De az, hogy ilyeneket vágunk a másikhoz, meg ugye, hogy vádaskodunk, sértegetünk, azért az nem fér bele. De szerintem az egyik oldalon sem fér bele, úgyhogy szerintem helyesen jártam el. De hadd idézzek már a Matrixból, szerintem ezt is megszokhattátok, hogy ugye mivel az Iharos Met oldal az enyém, és a Matrixban volt egy ilyen jelenet, amikor bementek a vasutasnak hívták, és ő ugye a pályaudvaron szedte föl a belógó utasokat, és ugye Neo is fel akart menni a vonatra vagy metróra, és akkor mondta neki, hogy te nem jössz föl, és akkor nyilván ment a szájkarate, de a végén azt mondta, hogy ezt a helyet én építettem az én szabályaim szerint, én itt Isten vagyok, hasba vágta, neki csullantotta magát a falnak, felszálltak a metróra, aztán go haza. Tehát idézhetném akár ezt is. Nyilván Istennek nem hívom magam, de adminnak hívom magam, tulajdonosnak hívom magam, és az enyém az oldal. Pont. Akinek nem tetszik, pont. Úgyhogy erről ennyit. Nem tudom, miért beszélek ennyit, kicsit túl a szívemre veszem ezeket a dolgokat, és az a baj. És erről nagyon hosszan tudok beszélni, de nem csak veletek, nem csak videóban, baráti társaságoknak is, itthon is, a család ezt hallgatja, úgyhogy ebből a szempontból, hát egyikőtöknek sincs szerencséje. Na, ja, itt vagyok. Közben megnyitottam a legjobb barátomat, a ChatGPT-t. Nyilván nem a legjobb barátom, de nagyon sokat segít. Bár nem is kellett volna megnyitnom, mert igazából itt, amiről én most beszélni akartam, az nincs fönt. Most, amikor ugye megalakult az új kormány, nem politizálni akarok, tehát Isten őriz. Csupán azt a részét szeretném megragadni, amiről mostanában nagyon sokat beszéltek, ugye ez az asszályhelyzet. És ugye az asszályhelyzet megoldására különböző javaslatok, különböző intézkedések fognak majd sorra kerülni. Már az első, vagy inkább úgy mondanám, hogy a 0. intézkedést azt meg is tették, tehát a kaszálásmentes május, és most én azért csak megkérdezem ezt a ChatGPT-t, hogy kicsit világosítson fel minket. Azt mondja, hogy csináljunk vele egy interjút. Így lehet tesztelni az AI-t. Minden részben szerepel, hát már rendesen legközelebb generáltatok neki egy arcot. Lehet, hogy azt csinálom, hogy a bankkapitány arcát felrakom neki, mondjuk ő kreálta azt is, megmondom neki, hogy vegye le róla a maszkot, a sapkát, és csináljon belőle valami fit karakán csávót, és személyesítse meg, hogy ő lesz a mi személyi asszisztensünk.
Szóval meg akarom kérdezni tőle, hogy mi a véleménye a kaszálásmentes májusról, hogy mennyire oldja meg ez az aszályhelyzetet. Tehát az érdekel igazából, hogy jól kezeljük-e. Meg hogy egyáltalán kezdésnek megfelelő-e. Na, nézzük. Ó, nincs jó vélemény, vagyis hát hogy mondjam, ilyen vegyes véleményt ír, vegyes véleményt fogalmaz meg. Igen, tehát ami ugye ezzel elérhető, és ezt nagyon jól mondja ő is, hogy a magasabb növényzet árnyékolja a talajt, csökkenti a párolgást, lassítja a víz lefolyását, javítja a talaj életet, és brutálisan sokat segít a beporzóknak. Mondjuk ez egy pozitív, ez mind az öt pozitív, és ugye meg is említi, hogy egy rövidre nyílt golfpálya gyep az nyáron konkrétan hőszigetként működik, ugye pontosan ezért mondják azt, hogy kevesebb fát kéne kivágni. Felforrósodik, kiszárad, repedezik a talaj, és ezzel szemben a vegyes magasabb növényzet pár fokkal hűvösebb mikroklímát tud kialakítani. Jó, na mindegy, nem vitatkozok vele. Nyilván tudom, hogy az asszály nem emiatt van, tehát ezt így felrója nekem, hogy az asszály helyzetet nem így lehet megoldani. Nyilván ezt tudjuk, csak az, hogy mennyire hasznos ez a kaszálásmentes időszak. És ugye még annyi volt egyébként, még plusz intézkedés, hogy az erdők kivágását is megállították. Tehát ugye nagyon sok helyütt nem lehet tarvágást létrehozni. Ezt is megkérdezzük. Azt mondja, hogy próbálok olyan gyorsan gépelni, ahogyan beszélek. Tehát azt mondja, hogy na, már hibát is csináltam benne. Szóval olyasmit is elrendeltek, hogy egyes erdőkben megszüntették, mindegy, azt írom, a tarvágást. Ezt mennyire látod hasznosnak? Csak hogy szemléltessem, hogy a mesterséges intelligencia azért nagyjából képben van. Na! Azt mondja, hogy ez már sokkal komolyabb, és valóban hosszabb távon fontosabb lépés. Szuper! Azért innen látjuk, és ezt megmondom őszintén, hogy ez jó, hogy ezt így felvetettük, hogy innen látjuk, hogy nagyon sok minden teendő van még itt az országban. Ugye nem lehet elvitatni azt a tényt, hogy éghajlatváltozás van, és fel kell készülnünk a változásra. Nekünk kell jelen esetben igazodnunk az időjáráshoz és annak a változásához. Ugye ez nem egyik napról a másikra kialakuló terv, vagy éppen cselekmény, vagy éppen történés, hanem igen, itt egyik évről kell haladnunk a másik évre. Tehát, hogyha például ezt is ki akarjuk alakítani, ha nem is megszüntetni, megállítani, de csökkenteni a tarvágásokat, az is egy jó irány. Ami a legfontosabb lenne, ezt tehát így szubjektív véleményként mondom, mert igazából én nem vagyok ennek a szakembere, de amit látok, azt igazából tudom értelmezni, hogy a víz megtartásnak a hiánya szerintem itt ha nem is elsődleges, de a fő problémák között van. Most értsem ez alatt azt, hogy megint rengeteg eső le fog hullni, ugye 30-40 mm-t is várunk az elkövetkezendő napokban, és nagyon sok olyan hely, nagyon sok olyan terület van, ahol tudnánk hasznosítani azt, hogy a felesleges vizet valamilyen módon tároljuk. A legnagyobb szüksége az Alföldnek lenne egyébként erre, mert azért a mi térségünk, ez a délnyugati rész, ez pontosan az a rész, ahol nincsen olyan súlyos aszályhelyzet, sőt, most konkrétan nincs is aszályhelyzet, mert azért a legutóbbi ciklon is megtette hatását, ugye ez a
ez a hullámzó frontrendszer, ami ideért, és ugye most is ez a mediterrán ciklon, ami érkezik, azért elég jól megöntöz. Hozzáteszem, az most országos öntözés lesz, tehát nem csak a mi területünk fog kapni, és most kellene annak a pillanatnak lenni, hogy minden felesleget megfogunk, és minden felesleget becsatornázunk valahova, hogy legyen utánpótlás. Én láttam egy csomó olyan kisfilmet, ahol mutatták, hogy vannak bizony ilyen csatornák, ilyen lehetőségek, csak éppen nincsenek tisztítva, nincsenek karbantartva, sőt, nincsenek kinyitva sem, tehát az, hogy ott valami odafolyna, nem lehet. Nyilván ez megint egy komplex probléma, mert hogyha hetekig, vagy akár hónapokig nincsen csapadék, akkor nyilván nincs mit felfogni. De azért mégis minden egyes milliméternyi csapadékra szüksége van a termőföldnek, hogy ne sivatagosodjunk el, és most ezt nekünk így kell megcsinálni, hogy megfogjuk, amit tudunk. Igazából nem is akarok ebben nagyon belemenni, tehát ez csak egy vélemény. Nyugodtan írjátok meg kommentben, hogy mi a véleményetek ezzel kapcsolatban, mert ezt én úgy gondolom, hogy ezt ki kell nyitni, tehát vita szintjén is, cselekvés szintjén is mindenképpen ki kell nyitni, mindenképpen cselekedni kell. Azt nem mondom, hogy a 24. órában vagyunk, de közel vagyunk. Tehát közel vagyunk ahhoz, hogy valami visszafordíthatatlan történjen. És tényleg hálát adunk az égieknek, hogy most mi, így a délnyugatiak, tehát Somogy és Zala, mi azért egy jó helyen lakunk, jó helyen élünk, és itt azért kevesebb ilyen problémánk van. Mert azért gondoljunk bele, hogyha nálunk vannak a súlyos, idézőjelben mondva súlyos problémák, akkor mi van az Alföldön? Hát igen, tehát azért ők sokkal rosszabb helyzetben vannak, mint mi. De egyébként, hogyha belegondoltok, akkor mi rendkívül szerencsések vagyunk ám. Abból a szempontból, és most itt egy kicsit át is térnék, a súlyosabb időjárási helyzetekre, hogy körülnéztek, hogy Szlovéniában, Horvátország, Szerbia és Észak-Olaszországban micsoda csihi-puhik szoktak lenni, akkor azt mondom, hogy hú, de jó, hogy itt nincsen. Nyilván viharvadász szemmel azt mondom, hogy nem jó, de azt meg én sem szeretném, hogy május közepén fehéren borítsa a jég a tájat, mint ahogy azt tette ugye Horvátországban, meg Olaszországban. Tehát azt hiszem egy héttel ezelőtt Verónát kalapált el rendesen a jég. Verónát is egyébként, és nagyon sok tornádó észlelés is van. És egyébként Magyarországon is volt már egy tornádó. Egerben kaptak lencse végre egy felhőtölcsért, valamint a mecsekes kolléga is felrakott egy fényképet, hogy a határ szélen egy olvasója megörökítette egy tornádót, de már a határ horvát oldalán, úgyhogy az a felhőtölcsér is leért, szóval ott is van. Tehát az, hogy két tornádó egy időben, és az egy másik érdekesség, ugye van ez az estofex.org nevű oldal, amely az ilyen vihar előrejelzéseket adja ki, és különböző leírásokkal próbálja megmutatni azt a helyzetet, amire fel kell készülnünk, és ugye különböző riasztási fokozataik is vannak. Ez az Estofex nevű oldal leírta, hogy abban a térségben, pontosan ahol ez az úriember fotózott, tornádó veszély van. Na most nekem van egy nagyon jó cimborám, akivel, ahogy az előbb is éppen említettem, hogy nem csak kommentekben küzdünk egymással, hanem cseten is, és őt az őrületbe szoktam kergetni ezzel a tornádós dumámmal, és le is írtam neki, meg is mutattam a képernyő fotót, hogy ezt írta az Estofex oldal, hogy tornádó várható, és hát most erre az annyira nem reagált úgy semmit, mint ahogy szokott, de tessék. Tehát na ugye megmondtam, de nem én mondtam meg, csak én továbbítottam az információt. Szóval ez most egy jó elemzés volt a részükről, úgyhogy én úgy gondolom, hogy az ő prognózisaikra azért fel lehet készülni, és lehet is támaszkodni, és egyébként, ami
tavaly volt, vagy 2 éve volt Vas megyében tornádó, azt is szépen levezették, és ott már 3-as fokozatúra adták ki a viharriasztást, és le is írták, hogy bizony potenciális tornádó veszély van. Úgyhogy meg is történt sajnos, mert ott azért elég jól megkárosította a településen levő épületeket. De hát még mindig várunk a viharszezonra, mert ezért ez még nem viharszezon, ami volt, tehát egy-két ilyen kósza dörgés, bár például a ma reggeli görgőfelhős mutatvány azért a szép volt, aki korán kell aranyat lel, meg ilyen szép felhőtípusokat, de még mindig nem az van, amire mi viharvadászok várunk, idézőjelben. És így még mindig késik az új folyamat, amit én ugye beszeretnék majd mutatni, YouTube felületen, Facebook felületen, stb. De ami késik, az a 6-20-as, mint ahogy szoktam mondani. Ígéretek továbbra is vannak. A mobil applikációt egyre többen kérdezitek. Még egyelőre nincs érdemi előrelépés, viszont a főnökömtől, a munkahelyemen a főnökömtől kaptam egy nagyon jó ötletet, hogy hogyan is lehet ezt leprogramozni és mivel, úgyhogy én ennek neki is fogok ugrani valószínűleg a hétvégén, ugyebár be leszünk zárva 4 fal közé, nem lehet mit tenni, hát akkor megírjuk a programot, és meglátjuk, hogy mi lesz belőle. Úgyhogy az tesztelés alatt lesz, hogyha esetleg valaki szeretne csatlakozni a teszteléshez, az nyugodtan itt is a videó alatt jelentkezhet kommentben, nyugodtan írhat privát üzenetet, akár az iharosmetes fiókomra, akár hogyha az ismerősöm, akkor a privát fiókomba, szóval bármit szeretettel fogadok. Ugyanúgy szeretettel fogadom a felajánlásaitokat, úgyhogy hadd tarháljalak már egy kicsikét titeket, mert az iharosmetnek is fenn kell lennie valamiből, de majd, hogyha lesz az egyesület, akkor részben talán ez is meg tud oldódni, abban a témában is. Szerintem már sokatszor elmondom, de még mindig nincs érdemi előrelépés, majd lesz. Az életmód rovattal sincs, elkezdtem egyébként a futó edzéseket, úgy mondjam, tehát inkább most ilyen felmérést készítettem, hogy mennyit is felejtettem, hát úgy nem sokat, de innen kell majd felépíteni magam, és akkor szerintem abból is láttok egy-két összefoglalót, hogy ha már egyszer nincsen vihar, akkor legalább az akciókamerát tudjam mire használni. Podcast is lesz, most már tényleg. Hétvégén azt is megpróbálom leforgatni. Én beígérek mindent, figyeljetek. Tehát ígéretekből nincs hiány. Van egy felhívásunk, ez a Facebook oldalunkra ki is van tűzve, és nagyon szépen köszönöm azokat az intézményeket, akik jelentkeztek. Tehát ennek a célja az, hogy nem is először a címét mondom, tehát ennek a címe az időjárás testközelből, és a térségben, illetve a Iharosmet működési területen levő iskolák figyelmét hívtam fel arra, hogy a nebulóknak esetlegesen egy ismeretterjesztő előadást fogok tartani, ami természetesen díjmentes, tehát nem kerül semmibe, csupán egy megbeszélés, és én az adott időpontban ott termek és előadok. Jelen pillanatban, ha jól emlékszem, 6 helyszín van már lefixálva. Nagykanizsa, Igal, Barcs, Nagyatád, Óbornak, és nem tudom mi a 6. Nem tudom mi a 6, de van, nem tudom. Lehet csak 5 van, mindegy. És vannak olyan iskolák, amelyek jelen pillanatban úgy vannak, hogy a szülők próbálják felhívni a tanárok figyelmét, és a tanárok meg próbálnak valamiféle együttműködést tető alá hozni. Tehát, ahogy most is mondom, ingyen bérmentve megyek, van mindenem, nekem csak egy tévé kell, vagy egy projektor, meg gyerek, akiknek előadom. Úgyhogy ennyi. Ezt szeretném mindenképpen közelebb hozni, hogy a legkisebbek is kapjanak információt, és egy kicsit kerüljenek közelebb az időjáráshoz, mert azért akármilyen, sokszor szélsőséges, sokszor kiszámíthatatlan, de egy nagyon szép jelenség és egy nagyon szép tudományág.
Úgyhogy aki esetleg néz és kedvet kap hozzá, akár szülő, akár gyermek, akár tanár, nyugodtan keressen meg, és egyeztetünk időpontot. Nem tudom, mi lesz a következő részben, felkészülök majd valamiből, de a Metof az legyen Metof továbbra is, és mint ahogy az elején is elmondtam, a videó tetszett, akkor lájkolj, ha a csatorna tetszik, akkor megiratkozzál fel, ha pedig információkat akarsz arról kapni, hogy mikor is jön a következő videó, akkor pedig a csengőt nyomd meg, és akkor mindent tudni fogsz. Szóval ez volt a Metof, a 11. Metof. Szeretettel várok mindenkit a további videóimban, kövessetek minden platformon, ahol csak tudtok, én pedig minél aktívabb próbálok lenni és segíteni nektek. Nyugodtan, ha láttok, szólítsatok le az utcán, már nagyon sokan megtették, készséggel válaszolok minden kérdésre, de természetesen még a buszra sem tudok felszállni anélkül, hogy valaki ne kérdezze meg, hogy milyen idő lesz. De nem baj, én örülök neki, ezért vagyok. Szóval legyen szép a napotok, estétek, mosolygós, vigyázzatok magatokra, egymásra, legyen nálatok a napokban esernyő, aztán jövünk vissza. Ez volt a Metof, legyen szép minden napotok. Úgyse vágom ki. Sziasztok, Viharos Met kiszáll.